Hát itt az üdvözlő csapat. Nézzük egy picit. Isten. Pragersko, Szlovénia. Indulás Mariborba, Kekec kempingbe. Hát ahhoz képest, hogy ilyen árvíz helyzet volt, viszonylag sima volt a vonatút, de azért sajnos a folyók idefele végig látszottak, ahogy hát rohadtul nem a medrükben vannak se a Mura, se a Dráva. Úgyhogy meglátjuk, hogy holnap hogyan tovább. Elvileg Ausztria felé, de hát ott se jobb a helyzet, mint itt. Majd amit hagynak. Hát bármi legyen is ez. Ja, vicces. Lehetem már jól. Hát marha menő, nézd meg! A busztábla mindenhol ilyen színes. Szembe is jön Porsche. Iskolák környékén minden csupa színes. Ki gondolta volna, hogy kekeckedni is fogunk majd, lesz? Hát, egész gyorsan sikerült sátot állítani. Ez is egy nagyon jó és pozitív csalódás. 15 euró szerintem, még az is oké. Nem egy rettenetes pénz. Aztán még azt is mondták, hogy itt lehet amúgy áramhoz jutni, külön föl se számolták. A Nintől már kaptam Bringa út térképet is. Kedves is volt ráadásul. Meg vagyok elégedve. Meg itt a mosdó. És ez ilyen autómentes övezet, úgyhogy nyugalom van. Majd este meg kijövök egy kicsit a játszóra. Ja. És akkor ott fönn meg hát majd egyszer csak lehet, hogy eljön bobozni is. Ki tudja. Hát a legjobb Michelin csillagos séfem sajnos otthon maradt, úgyhogy de nézzük, mi lesz ebből teljes kiörlésű tészta. You're someone that loves you. Whoever said it was easy must have had it pretty good. Must have had it pretty good. I want you boys to please me. Don't tell me that you could. Don't tell me that you could. It's beautiful in the way we move. But what's it gotta do when you can't seem to choose? You're beautiful, but we must restrain. When your mind is split two ways, it's when they come down play. Érdekességképpen, hát ezt azért így is meg lehet oldani, hogy biztosra menjünk. You're someone that loves you, I'm waiting, and I'm patient, I'm deluded. You're someone